Rajta van? Rajta, nem látod, anya? Hallod? Tekerd, és úgy engeded a botot, ahogy te érsz, hogy mindig szedsz. És nem kell erőltetni, lazán, úgy, Jó, lazán, mindig szedsz. ezt már hazavisszük. Ha meg volt. Megvan. Anya, fogd már meg a botot. Na, a nagy, második nagy halad. Fényképezni lehet. Videózlak. Jó, nekem az is. Jó. Megmutatom.